Főleg a pszichopatákat Nem vagyok. Vagy legalábbis nem ütközött még ki. Ez tök jó, hogy így játszol vele. Keresztbe tett kézbe, vagy lábbal játszol vele. Kicsit oldalra is, vagy nem? oldalra is rakhatod felém, de egy kicsit oldalra ki. Akkor két kézzel nyugodtan fogta. Az tökéletes. És most emeld fel a fejed fölé, és mintha a milkópízi szállna alá, tudod, így megkapta egy kézzel. Tudod, hogy ugye a szél elkapta a kezedet, és így repülsz el a milkópíz. Mert fölkapott a szél. Most föl magad elé veheted, és Elé? magad elé, aha, és így két kézzel fogja, vagy két kézzel, és kicsit lejjebb, nem találom, hogy nézzél ki mögül. Lehet, hogy így oldalt jobb, aha, kicsit följebb, és így oldalt nézzél ki mögül, mindjárt, nem mondom, hogy így döntsd ki a fejed, azaz. Jobban döntsd meg a fejed, vagy összesen még tartsd ki azaz. És az egyik kezeddel, mondjuk amivel az alját fogod, a fejedet egy kicsit így forgasd így be, mint hogyha az ágy felé kezdeni elnézni, és így piszkáld a hajadat. Nyugodtan így túl bele, és így emeld föl. És mint hogyha szél belekapott volna a hajadba, így lebensd föl. Kicsit kint tartsd meg. Az. Hagyd, hogy lefolyjon a kezedből. Azaz. De jó. Ez jó, játsszál vele. És lehet mosolyogni kicsit. Nagyon cuki. De csak indokoltosan. Nem, jól áll neki a mosoly. Álljál nekem háttal, és tartsd az esernyőt hátra fölfelé, és nézz így ki. Aha. Kézzel felé, aztán meg nézz egy kicsit a bejárat felé. Kívánni. Tartsd meg. Hogy a bejárat felé nézze. Próbáljuk meg ezt a Mary Poppins-osot egy másik irányba is. Aha, mint hogyha így, igen, mint hogyha így arra vinne el, de jobban nyújtsd ki a kezedet. Mint hogyha így, tudom, mint hogyha így Mary Poppins így elvinni a szél, és közben egyik lábadat is így kap föl, hogy azaz, nyugodtan magasabbra. Azaz. Csinálj egy ilyen mozdulat, mint hogy tényleg belekapott volna a szél. Pillanatra, és ilyen, és fölkapod a lábad. Azaz. Jó. Azaz. Oké.
Ezt még egyszer csináld meg. Ezt a fölkapós mozdulatot. És akár a másik lábadra is viccelhet, és amit csináltál. Ez az. Még egyszer? Még egyszer? Azaz. Oké. Tök jó volt. Nem régen ezt csinálni. Én még ide állítanálak a lámpákhoz, ezekhez az ipari lámpákhoz, az más ernyő nélkül. Ez a faluban. Mindjárt összeházárom. Az ipari lámpákhoz álljál oda, és erről az oldalról, így mint hogyha így ne akarnál így fogni a formát, ne akarnád vizsgálni. Amelyik kézre esik. Te meg akarnád vizsgálni, hogy miből áll ez a lámpa, hány szögből. Nézheted a másik, a középső nagyot is, oda is elnyúlhatsz felé. Meg így alá, mint ahogy a tenyereden akarnád azt is. Aha, az. Jó. Ami most közelebb van hozzám láb, azt így előre is nyújthatod, ne hajlítsd be, hanem így nyújtsd előre, azaz. Pillanat. Igen. Aha, igen. Minden is már jó. Igen, ez is nagyon jó. Nézd ki mögül kicsit így a fejeddel, aha, azaz. Azaz, most jó. Igen? Ugyan. Kettőtök nekem sikerült jól. Ja. Jobban emelted. Mondjuk így, hogy a hajadat, vagy így kihajoltál, és a hajadat igazítsd meg. És még tartsad ezt. Ez jó volt. Tartsad? Nézd le a kamerába, teljesen minden, lefelé lett a fejed. Ez jó, hogy így kiemeled a hajad.